felelősséggel és derűvel. Ez itt most a ti rendszerváltásotok, a ti hazátok, a ti országgyűlésetek, és mi ezt köszönjük nektek! Ti voltatok azok, akik példát mutattak a világnak, hogy nem kell félni, hogy fel lehet kelni, neki lehet indulni. Megmutattátok a világnak, hogy ha bár fölül a gálya, s alul a víznek állja, azért a víz az Úr. A földkerekség minden kontinensen elámulva, irítséggel figyelte, és figyeli a csodát, amit a magyar emberek véghez vittek és visznek. Egy világ tanulta meg kimondani, hogy árad a Tisza. Árad a Tisza. Honfitársaim, ma minden szabadság szerető ember a világon szeretne egy kicsit magyar lenni.